Itt szóltunk be. Szevasz, babóka! Itt úgy leestem, csak úgy leestem. Minden furcsa! Hello! Hello, hello. Újra itt vagyunk. Opera körül egy körkök. Mindenkinek szeretném megköszönni a látigit. Hangosabban már nem szól. Kocsisoknak. Rájöttek. Meghívásunkra. Hogy kellemesen az idő ellenére azért jól töltöttünk. Igen. 5 órakor folytatjuk a műsorunkat a tornateremben. Tudtára adatik az őslakosoknak, bevándoroltaknak és minden tisztelt vendégnek. Kisbírónak választottak engem a mai napra, hogy szeretettel hívjak mindenkit az Andrássydai Szüreti Fesztiválra. Köszöntöm Andrássida, Hatháza, Abátfa, Borhota apraját és nagyját, kik megnézik szüreti felvonulásunk vidám csapatát. Köszöntöm a segítőket, résztvevőket, kik a hagyományt ápolják, fogatosainkat is, hogy ma is bejárhattuk Hatházát, Apátfát és Andrássidát. Dalosok, táncosok jönnek utánam, mind be is mutatkozunk itt az ámkán. Ügyes szakásnőnk főzött jó vacsorát, a többi asszony meg sütött sok pogácsát. Utána mulatunk, ahogy a szokás tartja, jókedvről gondoskodunk, bárki megláthatja. Bor is lesz ott, nemes ital, régen is szerették, ízéért és illatáért felettébb kedvelték. Segít talán közeledni hegynek nemes leve, legyen meg a barátságnak régi becsülete. A jókedv jó barát, a néphit azt mondja, ki a kedvét otthon hagyta, csípje meg a csóka. Végezetül azt kívánom, kicsinek és nagynak, kenyere és bora mindig legyen a magyarnak. Egymással és másokkal is békességben éljen, szerethessen mindenkit, és senkitől se féljen. És a szüret táján jövőre ismét velünk légyen. Köszönöm. Kirakta ki Pesti kor.
Hívjuk a napocskát, mert szüreten jó, ha süt a nap, jó? Tegyük fel a kezünket, hívjuk a napocskát. Jöjj ki, napocska, itt apád, itt anyád, sok törünk, borsot törünk, tökkel harangozunk. Jöjj ki, napocska, itt apád, itt anyád, sok törünk, borsot törünk, tökkel harangozunk. Katalinka, szállj el, jönnek a törökök, sósútba tesznek, onnan is kivesznek, kerék alá tesznek, onnan is kivesznek, ihol jönnek a törökök, mindjárt agyon lőnek. Katalinka, szállj el, jönnek a törökök, sóskudba tesznek, onnan is kivesznek, kerék alá tesznek, onnan is kivesznek, ihol jönnek a törökök, mindjárt agyon lőnek. Hopp, hopp! Olyan még előtt.
kimegy a Muramenti határba. Jobb kedvében mindig csak azt dalolja, boldogságom senkivel se cserélem, a rózsámat, babámat, jaj, de nagyon szerettem. Boldogságom senkivel se cserélem, a rózsámat, babámat, jaj, de nagyon szeretem. Már mi nálunk kidobolták az este, minden legény a babáját szeresse, mert aki a más babáját szereti, még a rabnál is többet kell szenvedni. A csillagok, ha beszélni tudnának, a lányokról mindent elmondanának, elmondanák azt a titkos beszédet, amit minden szombat este beszélnek. Elmondanák azt a titkos beszédet, amit minden szombat este beszélnek. Édesanyám rózsafája, engem nyílott utoljára, bár sohasem nyílott volna, maradtam volna bíbóban. Édesanyám édes teje, keserű a más kenyere, keserű is, savanyú is, néha-néha panaszos is. Keserű is, savanyú is, néha-néha panaszos is. Édesanyám sokat intett a jóra, miért járok én minden este fonóba? Nem hallgattam édesanyám intő szavára, rávittek a lányok a csalfaságra. Édesanyám, mondanék én valamit, gombolja ki fehér ingem elejét, nézze meg, hogy mi bántja a fájó szívemet, elrabolták tőlem a szeretőmet. Nézze meg, hogy mi bántja a fájó szívemet, elrabolták tőlem a szeretőmet. Kicsi még a mi lányunk, ne járjál hát mi nálunk, ha megnő a mi lányunk, akkor járjál mi nálunk. Az én térdem kalácsa, olyan, mint a pogácsa, ha egy legény meglátja, rögtön szikrát szór a szeme világa. Kiszáradt a bodzafa, hol alszunk az éjszaka, vagy nálatok, vagy nálunk, ahol jobb fekelyet találunk. Vagy nálatok, vagy nálunk, ahol jobb fekelyet találunk. Csillagok, csillagok, szépen ragyogjatok, ennek a kislánynak utat mutassatok. Csillagok, csillagok, szépen ragyogjatok,
elkíséri a kutasi templomba. Gyöngykoszorú ráhajlik a vállára, éjféltájban telik le a lánysága. Lánypajtások, most már Isten veletek, én már többé nyoszolyó lány nem leszek. Ha leszek és nyoszolyó asszony leszek, az Uramnak mulató társa leszek. Ha leszek is nyoszolyó asszony leszek, az Uramnak mulató társa leszek. Erre gyere, ne menj arra, erre jobb út van, mint arra. Erre gyere, szívem gyöngyvirága, adj egy csókot utoljára. Páros csókot nem adhatok, nem a te szeretőd vagyok. Páros csókot csak annak adhatok, kinek a babája vagyok. Páros csókot csak annak adhatok, kinek a babája vagyok. Kiskutasi híres lányok, a csárdába minden járnak, éjféltáján megy érte az anyja, sodrófával veri haza. Éjféltáján megy érte az anyja, sodrófával veri haza. Arra alá vörösödik az igalja, a babámnak nem tudom mi a baja. Akár merre fordítgatom a szememre, nem szól semmit, bánatos a gyenge szíve. Arra alá vörösödik az igalja, a babámnak szalma feje alja. Nem is lehet mindenkinek vetett ágya, én sem fekszem régi libatollas ágyba. Nem is lehet mindenkinek vetett ágya, én sem fekszem régi libatollas ágyba. Félre bánat, félre bú, bolond, aki szomorú, lám én milyen víg vagyok. Lám én milyen víg vagyok, a szeretőm elhagyott. Ha elhagyott, bánom is, megélek én magam is, lám a te a rózsa is. Lám a te a rózsa is, kinyílik az maga is. Sűrű csillagos az ég, majd eszedbe jutok én, de már akkor késő lesz. De már akkor késő lesz, ha a szívem másé lesz. De már akkor késő lesz, ha a szívem másé lesz. Szeretnénk önöknek megmutatni szüreti dalokból összeválogatott csokrot, utána egy picsinket is táncocskát, aztán pedig még egy olyan dalcsokrot, amivel a legutóbbi fesztiválon szerepeltünk. Köszönöm szépen akkor a türelmüket, hogy a műsor utolsó számát jelentem be, és kérem szépen, hogy egy icipicit maradjanak velünk. Egy kis együttdalolásra még, egy kis beszélgetésre. Jó? Igen, és hogy az az ebédlőbe ott fönt, mert úgy beszéltük meg igazgató urat, hogy fönt az ebédlőbe a szereplőket is megvacsoráztatták, és akkor önökkel is kis pogácsát, borocskát, hagyjuk még ujját, és nem tudom, hogy sikeredett ez a része, de szeretném, ha egy kicsit maradnának még velünk, és akkor most megköszönöm türelmüket is. Kezdjük a dalokat. Megkapáltuk szőlőinket 3 ízben is, nem sajnáltuk rá elő.
ajtóm csak úgy nyöszörgöm. Erre gyere, rózsám, nincsen sáv, nincsen az ajtómon semmi zár. Nyitva van az ajtóm, bejöhetsz, bontva van az ágyam, lefekhetsz. Húzom a bort, vig vagyok én tőle, szíj az asszony, nem törődöm véle. Ha haragszik, elfordulok tőle, megbüntetem máma este, nem aluszom véle. Enyhül a tét, havas akar lenni, most szeretnék páros csillag lenni. Besütnék a babám ablakába, megtudnám, hogy szíve szerint ki lesz a babája. Hely, piros bor, mindjárt rám kerül a sor, egy cebor nem állt meg, régi babám, csókolj meg. Hely, rozmaring, leszakadt rólam az ing, van már nékem kedvesem, ki megvarja az ingem. Hely, de nagyon jó volna, ha az a lábor volna, lefeküdnék melléje, nagyot innék belőle. Ha nagyot innék belőle, lefeküdnék melléje. Sej összefolyik, jó? Köszönöm. Sej összefolyik a Tisza a Dunával, összeillik a szőke a barnával, így is összeillek a szeretőmmel, sej, mint a fehér galambat feketével. Édes kavicsos, a mi házunk eleje. Ne gyere, ne járjál minden este, ne gyere, ne járjál minden este. Irigyem az anyád, ragadjon le a nyelve. Ne gyere, ne járjál minden este, irigyem az anyád, ragadjon le a nyelve. Iricses kavicsos, a mi házunk eleje. Vártalak, szizangyalom az este, vártalak, szép kedvesem, nem jöttél. Nálamnál igazabb, szebb szeretőt kerestél. Vártalak, szép kedvesem, nem jöttél. Nálamnál igazabb, szebb szeretőt kerestél. Túlsó soron esik az eső, ne menj arra, babám eleső. Elsárosul kicsike csizmát, megver érte az édesanyát. Túlsó soron van a mi házunk, nem eladó a mi leányunk. Esztendőre lesz az eladó, majd ha megérik a mogyorú. Esztendőre lesz az eladó, majd ha megérik a mogyorú. Jó. Akkor, ja. És pacsírta a magasban, szárja az eget hasíja, hasíja a magas eget, juhász legény úgy legelget. Ha esik is, hordja, fújja, juhász legény a pusztába, te a paraszt a szobába, fekszik paplanos ágyában. Mit ér az a paplanos ágy, ha nincs göndörszőrű subád? Göndör suba szép feleség, abban van a gyönyörűség. Göndör suba szép feleség, abban van a gyönyörűség. Rózsa Sándor szereti a táncot,
Nagyváradon sürgeti a láncot, sürgeti a Szati Bíró láncát. A vármegye 6 pontos lakatját. Nemi szombor fogadásom tartja, vizet iszom, haja babám adja, még azt is úgy hazájából adja, mint a galamb párját, hogy itatja. 100 futgép, üres vájú, nem vagyok én utonálló. Utonálló ez a csárda, ki a betyár becsábítja. Bort ide, de ne vizeset, hogy hiába ne fizesse. Bort iszik az utoljáról, akár szegény, akár báró. Ilyen betyár, múlik a nyár, úgysem sokat megy el koszmát. Lehullik a nyárfa levél, hová leszel, betyárlegény. Lehullik a nyárfa levél, hová leszel, betyárlegény. De gyűlöm a süvegem tetején, úgy várom a fölgeteg elején. Szemben nézek az idő zajában, mint a babám ölelő kajában. Ejne nadrág, kis nadrág, részeges lett a gazdád, a gazdád. A részeg is hadd legyen, arra gondja senkinek ne legyen. A sörnek is adunk. Laci bácsi, Horváth Ernő Eritkével beszélgettek, azt mondja, hogy András Idámik arról van szó, hogy hagyományőrzés vagy éppenséggel, mind a mai napon is egy születi felvonulás. Arról kell beszélni, hogy a régmúlt, a jelen és a jövő mindig éltetve van. Ez azt jelenti, hogy az emberek gondolkodnak és éltetik a régmúltat, a születet, szeretik a vénasszonyok nyarát, és egyben az, hogy itt Andrásnál egy közösség összefog. Milyen érzéssel indult el ez a mai nap, amikor is esős délelőtt volt? Ó, nagyon vegyes érzésekkel. Hál' Isten, úgy határoztunk, hogy esik vagy nem esik, elindultunk, amikor egy kis reményt láttunk rá, hogy kitisztul az ég, aztán nem bántuk meg. Végigjártuk mégis a falut, sok utcájába, vidámságot vittünk, és itt vagyunk. Most pedig a műsor következne. Viszont szeretném megkérdezni, hogy ez már hány éves múltra tekint vissza ez a születi felvonulás? Ez most a 8. 95-től fogva csináltuk minden éven, és szeretnénk még nagyon sokáig. Mennyire értékelte a lakosság? Tehát hogy ültek ki az ablakba, tettek ki bort, üdítőt, hogy a elmenő csoportot meg tudják kínálni, vagy éltessék mindazt, hogy ez az egész működik, funkcionál, tehát 8. esztendeje. Még nem nagyon értik, hogy hajdanában úgy volt, hogy az utcabeliek kínálgatták a felvonulókat, hát mi mondogattuk, most egyelőre mi kínálgattuk a kijövőket, aztán megkormoztuk őket, a kormozók bekormozták, mert hogy ez egészség, varázslás. Viszont az emberek felmerül a nagy kérdés, hogy a romló világban marad még ilyenre idő? Igen, hál' Isten vannak olyan csoportok, mint a dalolókörök is, a kézműves szakkörök, ahol még a hagyományt tudjuk éltetni. Magyarul lesz jövőre, utána is, és lesz majd 20 éves jubileum, és hadd ne folytassam a sort. Igen, nagyon szeretnénk, ha így lenne. Nagyon szépen köszönöm, és sok sikert kívánok, azt hiszem, hogy sokan összegyűltünk, kezdődik a műsor. Köszönjük szépen!